a parton, az szép, az ugyanaz. Ez az. Két nap korábban érkezünk, lehet, hogy elmegyünk korábban. Na mindegy. De hogy nem is az volt, hogy ezt már olyan ilyen szétjön, ilyen. Figyelj meg, ha olyan anyag szerint tudnék, hogy most ez lesz majd a vége, és azt tudják az elemi, ez a vége. Hogy a lehet kapcsolni. Szerintem minden hajóról egy sűrűnap van, és akkor így összerakták a végül. az basszabb, ha végén az jön, hogy köszöntünk csalat. Hello, Ádi, tesódik, mikor jönnek le? Lejönnek egy szegény. El kell mennünk közé kis futbalására. Én ezért mentem a kapargatni a WC-ben. De az nincsenek fordulatosak, Jó, az jó, én már kérem. Én mondtam, hogy csinálni, és a csak nem tudod, hogy volt egy faszék. Oda néz! És kérdezem fel, és mit akarod csinálni? Mondom, hogy találok egyet, akkor... Kamerán néztem, és ez egybe folyt az egész. Nem volt semmi. Egyszerű. Igazából az érve, ami kartos, az semmit nem ér. Csak úgy ér valamit, ahogy nem ér semmi jövővel, csak annyi az érzékér. De hogyha megveszed ilyen kitört, hogy egy kurva karsztusat, az ilyen nagyon nem olyan, csak a Most lesz a vége. Nagyon összelőtt. Jó pénzért eladom a videót. Nektek. Azok, amik besültek. Az meg ezek várták, ezek tudták, hogy így lesz.